Mi hárman éltünk, a nagyi, az anyu és én, és ezt én úgy hívtam, hogy a Szent Háromság. Nekem nem hiányzott az apu, hát nem tudtam, hogy milyen az. Egy nagyon hektikus és ambivalens kapcsolatunk volt. Gyerekkoromban pláne, aztán felnőtt koromban volt egy jó időszak, de azért hát nyilvánvalóan jó vetült rám. Ebből nyilvánvalóan az, hogy mindenki tudta, hogy én a Kardos György, illetve Kardos G. Györgynek a lánya vagyok, attól én érdekes lettem, attól engem rögtön befogadtak oda, ahova, akárhova. Emlékszem, hogy amikor tanultam autót vezetni, és hát rettenesen ki voltam bukva, hogy milyen egy barom az oktatóm, és panaszkodtam a nagyinak, aki akkor öregasszony volt, már a nagy fotelba ült a Cserépkályha mellett a Mester utcába, és akkor a nagymama azt mondta nekem, a 80 éves nagyanyám, hogy hát igen, én is srébe hátrafele nem tudtam parkolni, különösen, ha szivaroztam. Mondom, hogy mi van, nagyi? És azt mondja, hát a Chryslert, nem tudtam vele hátrafele beállni. És akkor Ellis Islanden volt 4 napig, ahol fantasztikus dolgok voltak. Hogy volt egy hosszú asztal, és tudod, mi volt az asztalon? Tudod, mi volt az asztalon? Banán, az mindig ott volt az asztalon, banán. És hát volt még ott, tudod, én még életemben nem láttam. Ananász. Hát ilyenek voltak ott. És akkor délben, amikor leültünk ott, az összes menekült leültünk ebédelni, akkor jött egy szakácsnő, és tudod, milyen volt a szakácsnő? Néger. Ma ugye feketét mondunk. És akkor az anyám elvitt engem a címre egy vasárnap délelőtt, letett az ajtó elé, irhabundába, füles sapkába, mint egy kis manó, úgy néztem ki, gondolom. Becsöngetett és elszaladt az anyám. És akkor a Létai Vera, aki valami fantasztikusan nézett ki, mint egy francia manöken, kinyitotta az ajtót, és akkor innen indult a kapcsolatom az apámmal. Én azt hiszem, hogy a Létai Vera mondta azt, hogy legyek hogy orvos, hogy ne legyek, nem orvos, legyek orvos. Mert ha valaki orvos, utána még lehet bármi belőle. De hát ez nem így volt, ez utoljára Csát Gézával történhetett meg. Lehet, hogy itt most úgy fog hangzani ez a dolog, mintha nagyanyám mondaná. Találtam egy rendes zsidó fiút, akitől azt gondoltam, hogy na ezzel tudnék gyerekeket nevelni. Ez, hogy mi ennyit csavarogtunk, ez nekem a kaland, neki egy menekül. Én úgy gondolom, hogy neki egy menekülés. Neki megmondták otthon, hogy innen el. Nekem nem mondtak semmit. Hogy innen el kell menni. Ő gyönyörűen beszél, tehát majdnem, hogy hiba nélkül beszél angolul. Azért, mert megmondták neki, hogy angolul beszélni kell tudni ahhoz, hogy innen el tudjál menni. Azért akarok hazajönni, mert az ember az öregkorát ott tölti, ahol a gyerekkorát töltötte, ahol az anyanyelvén beszél, ahol a gyerekei vannak, ahol az emlékei vannak. Itt tudok így beszélgetni, mint veled. Így tudom így elmondani az életemet. Kinek mondjam el azt, hogy Felvidék? Kinek mondjam el azt, hogy Kardos G. György? Hol mondjam el? Angliába. Mit mondjak? Itt van identitásom. Ez röviden. Itt tudom, hogy ki vagyok én,
ki leszek 20 év múlva, amikor a zsidó szeretet otthonba fogom köpködni a nyálamat, és tudom, hogy hol leszek eltemetve, vagy nem leszek eltemetve. Hova menjek? Nincs már más hátra, nincs már más kaland. Ez a kaland van, az öregség kalandja. Hogy az vagyok-e? És én tudom, hogy az vagyok. Az vagyok, aki vagyok.